Sziasztok! Ebben a videóban bebizonyítom nektek, hogy hogyan jelent több százezer forint különbséget a vállalkozásod számára egy jó vagy egy rossz szöveg a weboldaladon. Továbbá szó lesz arról is, hogy mik az elemei, mik a lépései annak, hogy egy jól szövegezett, jól tartalommal ellátott weboldalad legyen. Alberti Dorina vagyok, web és marketing specialista. Az én munkámmal találkozol, amikor felmész a Gundel vagy a Centrál Kávéház weboldalára, továbbá sok kis vállalkozás is nekem köszönheti a webes jelenlétét. Ezen kívül adtam tanácsot olyan cégeknek, mint a Petissimo vagy a LibriBookline. Két márkám van, a Neobrand és a Nayan. A Neobrand a kisebb lakossági ügyfeleket szolgálja ki, és WordPress webfejlesztéssel, továbbá oktatással foglalkozik. A Nayan pedig nagyobb büdzsével rendelkező nagyobb vállalatok számára készít marketing stratégiát, illetve ügynökségként ki is vitelezi azt. Több médiumban olvashattátok korábban már a gondolataimat, illetve adtam elő 3 hazai egyetemen és a Google Grundon is rendszeresen. A hobbim pedig a festés és a Térjünk a tárgyra, egy weboldal szövegezését 2 irányból közelíthetjük meg, technikai oldalról és érzelmi oldalról. A technikai oldalon vannak olyan szavak, amiket használnunk kell, olyan struktúrák, olyan eszközök, amik miatt mi hatékonyan tudjuk a weboldalon át közvetíteni az üzenetünket. Az érzelmi pedig azért fontos, mert gyakorlatilag minden döntésünk érzelmi alapú, még amiről azt gondoljuk, hogy logikai, az is. Mindig érzelemből döntünk, mert egyszerűen ezek a funkciók sok millió éve velünk vannak, ezek az ösztönök gyakorlatilag, hogy azonnal gyorsan érzelemből döntést hozni, és a logikát jóval később fejlesztettük ki. A technikai oldalt legegyszerűbben a kereső optimalizálással, vagyis a SEO-val tudjuk megfogni. A SEO lényege az, hogy a Google-ben és a többi keresőben is kialakul egy rangsor, hogyha én rákeresek arra a szóra mondjuk, hogy cipő, akkor van egy első találat, második, harmadik, stb. És amikor mi építjük, dolgozunk ezen a SEO-n, akkor az a célunk, hogy minél előrébb kerüljünk a választott szóra, itt például a cipőre a rangsorban. Elég nehéz munka, induló vállalkozásként esélytelen, hogy az ember a saját nevén kívül bármi másra érdemben rangsoroljon, viszont ami miatt mégis nagyon fontos ezzel foglalkozni, az az, hogy utána a hirdetések sokkal hatékonyabbak, olcsóbbak lesznek, hogyha jól alakítjuk ki a weboldalt. A másik megközelítés, a másik ok, amiatt, hogy fontos a keresőoptimalizálás, fontos a SEO, hogy ad egy nagyon jó szemléletet, ad egy checklistet az embernek, hogy hogyan is kell felépíteni a tartalmat. Ugyanis a Google-nek a célja az, hogy amikor te felhasználóként keresel valamit, a lehető legjobb találatokat tegye eléd, mert akkor fogod őt szeretni, akkor fogod többet használni. Úgyhogy a legrelevánsabb, leghitelesebb, legjobban megírt szövegek azok, amik előrébb fognak kerülni. Sajnos a relevanciába beletartoznak olyanok is, mint a márkaismertség, tehát hogyha egy multinacionális márka ír valamiről, akkor ahhoz sokkal nagyobb bizalommal állunk, sokkal inkább azt mondjuk, hogy aha, igen, ha ő mondja, akkor az biztos átnézte 8 jogász, stb. Úgyhogy nehéz ez alapján versenyt nyerni ellenük, de azért nem lehetetlen. A hirdetési oldalról pedig úgy néz ki, hogy van egy úgynevezett minőségi mutató akkor, amikor a Google-ben hirdet. Ez a minőségi mutató 2 tényezőből áll össze. Az egyik az, hogy mennyire jól írtad meg magát a hirdetést, a másik pedig, hogy mennyire jó a weboldalad. És ennek vannak bizonyos technikai paraméterei, mennyire van például jelen az az adott szó. Ha egyáltalán nem szerepel az a szó a weboldaladon, amire hirdetni próbálsz, akkor nem fog elindulni a hirdetés. Úgyhogy ez a szó fontos, illetve az, hogy a felhasználók hogyan viselkednek a te oldaladon, mennyi időt töltenek el, milyen gyorsan kattintják le a hirdetést, és mennek vissza a Google-be másik találatot keresni, mert a tiéd nem volt esetleg szimpatikus nekik, vagy igen, és ott töltenek 3,5 órát alkalmanként. Mondjuk az elég ritka. Úgyhogy erre érdemes odafigyelni. Vannak erről hosszabb anyagaim a YouTube-on, úgyhogy azokat érdemes megnézni, itt ki is tettem egy linket. Viszont a legfontosabb dolgok, amikre ugye érdemes odafigyelnünk, egy rövid listát hoztam erről. Technikai dolgok, például legyen mobilbarát az oldal, ez így idén már eléggé
fontos és eléggé alapnak számít. Ugye nagyjából 80% vagy még több egy átlagos vállalkozás esetében mobilról nézi meg a weboldalt. Ha nagyon üzleti szektorban vagy, akkor ugye lehet, hogy a laptop komputer arány magasabb, de a kisvállalkozások esetében inkább ebből a 80-nal tud számolni. Ugye, ha mondjuk social médiában hirdetsz, azt tipikusan telefonon görgetik, úgyhogy onnan pedig aztán pláne szinte csak mobilos találatokat fogsz kapni. Aztán, ami még szintén fontos, nézd meg azokat a szavakat, azoknak a szavaknak a listáját, amik a te termékedhez, szolgáltatásodhoz kapcsolódnak. Ezt a Google Ads kulcsszó tervezőjében is meg tudod tenni, az a legjobb eszköz erre, de ha ez valamiért nem elérhető számodra, akkor szimplán írd be a Google-be ezt a szót, és nézd meg, hogy a többi oldal milyen szavakat használ még, lent milyen szavakat ajánl, meg amikor elkezded beírni a keresést, milyen lehetőségeket dob fel, hogy mi közül válasz. Ezeket a szavakat érdemes beleírni elsősorban a címsorokba, viszont a szövegbe is. Mert van egy olyan dolog, hogy topic relevancia, ami azt jelenti, hogy most már a Google nem csak azt nézi, hogy neked szavak szintjén az az adott szó mennyire szerepel az oldaladon, hanem azt is, hogy a téma jellemző szóhasználatát mennyire alkalmazott te is. Tehát ha például mondjuk egy orvosi témáról van szó, és különböző műtétekről van szó, meg kezelésekről, akkor valószínűleg ott jellemző lesz mondjuk az altatás, az érzéstelenítés, kontroll, tehát mondjuk ilyen szavak azok, amiket minden orvosi oldal használ. Ha te nem használod, akkor a te topic relevancia értéked az gyenge lesz. És ezért erre nagyon érdemes odafigyelni, sőt, már olyan is előfordulhat, hogy mondjuk szinonimák esetében te sehol nem használod a kocsi szót, csak az autó szót a weboldaladon, és mégis rangsorolsz a kocsi szóra is, mert tudja, hogy az ugyanaz. A Google-nek továbbá nagyon fontos, hogy nagyon tisztán, egyértelműen és átláthatóan kommunikálj. Ezért egy aloldal, egy téma, nem több. Azt át kell gondolni, hogy milyen szinten akarod szétbontani ezeket a különböző témákat. Például mondjuk a rendezvényhelyszín. A rendezvényhelyszín esetében érdemes külön aloldalt csinálni egy konferenciahelyszínnek, esküvőhelyszínnek és hasonló fontosabb kulcsszavaknak. Viszont túlságosan szétbontani sem érdemes a dolgot. Például az esküvőhelyszín és az esküvőterem az ne kerüljön külön aloldalra. Ez a több kulcsszó, ez szerepeljen a különböző címsorokban azon az oldalon. Mivel van egy úgynevezett fogalom, hogy index bloating, ez az aloldalak számának a felfújása, amikor hasonló vagy nagyon gyenge tartalmakkal nagyon sok aloldalt hozunk létre egy weboldalon belül. Ez nagyon gyenge minőségre utal, és erre harap a Google, és piros pontokat, vagy nem, fekete pontokat oszt érte. Ami még elképesztően fontos, az a hajtásvonal feletti tartalom. A hajtásvonal az a része a weboldalnak, amit, hogyha belépsz oda, megnyitod mondjuk a hirdetést, akkor látsz. Ha már görgetned kell, az már alatta van. És ez egy nagyon fontos része a webnek, ugye, hogyha beleképzeled magadat a szituációba, hogy mondjuk keresel fodrászt, és beírod a Google-be, megérkezel egy weboldalra, és hogy csak gyakorlatilag az oldal közepén, nem tudom, 2 A4-es oldalnyi szöveg után derül ki, hogy itt van fodrász, azonnal vissza fogsz lépni, és keresel egy olyat, aki egyértelműen el tudja mondani, hogy ő mit csinál, és mit ad neked. Úgyhogy ez a fajta nagyon tiszta, egyértelmű kommunikáció, ez nagyon fontos SEO szempontból, és egyébként üzleti szempontból is. Úgyhogy bármilyen más csatornán is kommunikálsz, akár mondjuk egy social médiában, vagy hírlevélben, ott is érdemes átültetni ugye ezeket a SEO alapelveket, ezeket a Google által meghatározott alapelveket azokra a csatornákra is, mert nem véletlen, hogy ez így lett kitalálva. Ezen a dián a legjellemzőbb forgalomtípusok szerepelnek, tehát az, hogy honnan tudsz a weboldaladra látogatót terelni. Továbbá nem véletlenül tettem mellé az értékesítési töltsért. Az
Az értékesítési töltsér lényege, hogy különböző szinten tudod bevonni az embereket a mondandódba. Az első szint az, amikor még csak felkelted a figyelmüket, anélkül ugye elég nehéz. Utána már az érdeklődésüket is, ilyenkor tudsz nekik leginkább tanítani. Majd eljutnak a döntésfázisáig, és végül cselekednek. És a különböző csatornákon általában ennek az értékesítési töltsérnek különböző szintjein csatlakoznak be az emberek, és amikor a szöveget, a tartalmat összeállítjuk, akkor erre is gondolni kell, hogy vajon ő melyik szinten csatlakozik éppen a te történetedhez. Szintén fontos megjegyezni, hogy a weboldal értéke önmagában 0. Ha nincs forgalom rajta, a világ legeslegjobb weboldala is lehet, semmit nem fog érni. És a forgalom nem csak úgy magától teremtődik, nem születik, hanem azt különböző eszközökkel, vagy munkával, vagy pedig pénzzel, esetleg ennek a kettőnek a kombinációjával tudod a látogatókat a weboldaladra terelni. Az egyik ilyen eszköz ugye a Google-ből ingyenesen, úgymond organikusan, ez a szó rá, tudsz látogatókat hozni, de általában mire ez elkezd ingyenesen, organikusan látogatókat terelni az oldaladra, addigra te már vért izzadtál, és a fél vagyonodat ráköltötted a történetre. Úgyhogy ez nem egy 5 perces folyamat, általában évek munkája, amíg a SEO-ból forgalom érkezik. A másik eszköz, amikor ezt megkerülöd gyorsabban, gyorsítósávra állsz és hirdet. Itt nagyon fontos, hogy jól legyen az egész weboldal megszövegezve, mind érzelmi, mind pedig technikai szempontból, mert egy kattintás ára 3-4-5-ször drágább akkor, hogyha a weboldalad szövege rossz, vagy bármilyen szempontból a weboldalad minősége rossz. Ha azok a kulcsszavak nem szerepelnek ott a címsorokban, hogyha nem a jó kifejezéseket állítod be, és utána nem használható, nem könnyen kezelhető a weboldal, akkor a világ pénzét el fogod költeni, és a végén csődbe megy a vállalkozásod. Nem egy ilyen esetet néztem végig, ahol a hirdetés előtt nagyon komoly munkát bele kellett rakni a weboldalba, hogy optimalizáljuk ugye a közönségre, mert anélkül havonta gyakorlatilag a pénz fele, 3/4, vagy akár az egész elfolyik. Úgyhogy az elején, amit mondtam, ígértem, hogy elmondok, hogy hogyan tudsz több 100 000 forintot veszíteni a rossz szöveggel, az itt lép képbe, hogyha ez a minőségi mutató, amiről korábban beszéltem, tehát ami összeadódik a hirdetés relevanciájából és a weboldal minőségéből, hogyha ez nagyon gyenge pontszámot kap, akkor ugye sokkal 2-3-4-5-szörös áron fogod megkapni a kattintásokat a konkurenciához képest, illetve bizonyos szavakra meg se tudsz jelenni. Kisvállalkozások körében az egyik legnépszerűbb eszköz a social media. Itt, amikor áttereled a forgalmat, nem mindegy, hogy te egy hűséges követőtábort aktivizálsz, és őket küldöd a weboldaladra, ugye ők ebben a töltsérben már egy lentebbi szinten helyezkednek el, az érdeklődés, döntés, cselekvés szintjeinél, míg a másik esetben, ha hirdetsz, akkor ott a kommunikációt egy lépéssel messzebbről kell kezdeni. Úgyhogy ez a social media, a nagyok eszköze inkább a TV, óriás plakát, rádió, stb., illetve a PR is, de előfordulhat olyan, hogy mondjuk egy aktualitás kapcsán te vagy a téma szakértője, és behívnak mondjuk egy reggeli műsorba beszélgetni. Úgyhogy innen is lehet ilyenkor forgalmat terelni a weboldalra. A másik nagyon gyakori eszköz az a szájreklám, az ajánlás a vállalkozások esetében. Ezt akár egy utalékrendszerrel még meg lehet egy kicsikét támogatni. Ez azért nagyon jó, mert sokkal nagyobb bizalommal tudnak állni azok az emberek hozzád, akiknek az ismerősével már te korábban dolgoztál, és ők elégedettek voltak. Úgyhogy ott például nagyon jó dolgod van, és a weboldalnál elég, hogyha csak meggyőző vagy, és igényes, és látszik, hogy tényleg azt a minőséget képviseled, amiről ők már hallottak korábban. És lehet például szélszesed, vagy osztogathatsz akár szórólapokat is.
Úgyhogy ezek a legtipikusabb csatornák, ennyi jutott most nekem hirtelen eszembe, ahonnan érkezhet látogató a weboldalra, és mielőtt nekiállsz a szövegnek, érdemes nagyon alaposan átgondolni, hogy melyik eszközökkel fogod hirdetni a weboldaladat, honnan terelsz forgalmat rá, és azok az emberek vajon melyik ponton csatlakoznak be ebbe a folyamatba, milyen szinten tudnak, ismernek téged, a szolgáltatásodat, mennyire bíznak benned, tehát, hogy nulláról kell elkezdened építkezni, vagy pedig már gyakorlatilag ott tartanak, hogy mit vehetünk meg, itt a pénz, adjad nekem oda, amit csak tudsz. Ezen a ponton átléptünk az érzelmi oldalra, ahol a buyer persona az egyik legfontosabb szavunk. A buyer personának azt nevezzük a marketingben, aki az ideális vevőnk. Nem az, akit mi szeretnénk, hogy bejöjjön egy multimilliárdos és kirakjon 50 millió forintot az asztalra, hogy akkor mindenből kér 20-at, hanem az, aki a legvalószínűbb, hogy vásárol, leginkább szüksége van a dolgunkra, és aki úgy jól reprezentálja, jól képviseli azt az ember tömeget, akit egyébként célzunk. Tehát annak a sok-sok-sok embernek, aki számunkra releváns, ő kvázi az átlaga, egybegyúrva, egy szupervásárlóvá. Ugye ez a buyer persona, és mielőtt az ember elkezdi megírni a szöveget, érdemes összeírni először a célcsoportot, hogy kik azok az emberek, akiket meg akarunk szólítani, és célcsoportonként megalkotni egy ilyen szuper embert, egy ilyen buyer personát, és az ő adatait kitölteni, mint egy ilyen kis autóskártya, meg hasonló, odaírni, hogy milyen médiát fogyaszt, hány éves, hol lakik, milyen a kapcsolati státusza, nagyon fontos, milyen problémái vannak az életben. Olyan problémákat is érdemes lehet megírni, amik nem kapcsolódnak a mi szolgáltatásunkhoz. Egyszerűen ismernünk kell ezt az embert, mert egészen más, hogy magyarázol el, egészen más, hogy kommunikálsz valakivel, akit ismersz, aki ott áll veled szemben, és akinek vannak reakciója, akiről tudod, hogy mi hajtja, mi fontos neki az életben, mi számít neki, milyen az értékrendje, mint egy ilyen általános dolognak, hogy 45-56 közötti kétgyerekes nők. Nehéz a 45-50 közötti kétgyerekes nőknek beszélni, viszont ha tudod, hogy van egy barátnőd, a Fruzsi, aki pont 46 éves, 2 gyereke van, és egyébként még nő is, akkor neki már tudsz beszélni, és az egy sokkal hitelesebb, természetesebb és személyesebb hangvétel lesz. Bár a saját termékedről, saját szolgáltatásodról akarsz írni, hiszen azt akarod eladni, és te akarsz bemutatkozni, és te akarsz látható lenni a saját weboldaladon is, a trükk mégis az, hogy ezt el kell engedni. El kell engedni az egónkat, és arra kell koncentrálni, hogy a vásárlónkról beszéljünk, az ő életéről, és arról, hogy milyen problémát tud megoldani a mi termékünk vagy szolgáltatásunk az ő életében. Vagy hogyan tudjuk az ő lehetőségeit tágítani, az ő életét jobbá tenni. Úgyhogy a fókusz az mindig a vásárlónk kell legyen, és nem behizelgő módon, meg nem egy ilyen kitekert módon, de arra kell fókuszálnunk, hogy ő mit nyer ebből az egészből, hogyha velünk dolgozik. Ebben az én esetemben például, ugye itt van ez a webinár, amit éppen tartok, ez a videó, ez nektek abban segít, hogy amikor ti éppen bizonytalanok vagytok, kéne nektek weboldal, de azt se tudjátok, hogyan fogjátok meg az egész folyamatot, milyen elemek kellenek, akkor én ebben tudok segíteni, hogy én tudok nektek adni tudást és biztonságot. Biztonságot abban, hogy nem rontjátok el, hogy nem fogtok egy rakat pénzt fölöslegesen kidobni az ablakon. Lehet abban is segít, hogy el tudjátok dönteni, hogy egyáltalán szükségetek van-e weboldalra, jelen pillanatban megtérül-e. Tehát ezek az érzéseitek, ezek a problémáitok, amikkel ti szembenéztek, és erre tudok én nektek megoldást adni. És nem azt kell elmondanom nekem, hogy ez hány perces lesz, meg hogy hány fő fog eljönni, meg egyebek, hanem az a legfontosabb, hogy te, aki ezt nézed, hogyan tudod ezt hasznosítani, és neked hogyan teszik könnyebbé az életedet. Úgyhogy a fókusz az mindig legyen a vásárlón, és az ő életén, az ő problémáin. Amikor kommunikálsz, akkor neki fel kell ismernie, hogy neki szól, vagy nem neki szól az üzenet. Tehát
az üzenetedben magán a landing oldalon is, a weboldalon is, de akár bármilyen tartalomtípusról van szó, az alábbiak kell, hogy megjelenjenek, hogy mit adsz, kinek adod, milyen problémát old meg, vagy hogyan teszi jobbá az életét, miben különbözik esetleg a többi hasonló terméktől, szolgáltatástól, milyen módon tudod ezt valamilyen módon validálni, bizonyítani, tehát ez itt jöhet akár a te szakértelmet szóba, és beszélhetsz végre magadról is egy picit, vagy ugye a korábbi ügyfelek véleményei, ugye ez a social proof, így hívják, tehát ez a közösségi bizonyíték, nem ilyesmire tudom fordítani, hogy hát csordalény vagyunk, ha a másiknak jó volt, a másik szerette, akkor az úgy megnyugtat minket, hogy akkor olyan nagyon rosszul mi se járhatunk. És a végén pedig ki lehet bontani az ajánlatot. Úgyhogy ezeket a dolgokat érdemes mindenképpen belefoglalni a weboldal szövegébe, akár szekciókra bontva, de itt vannak olyan tényezők, mondjuk a kinek és mit, ami lehet, hogy egy mondat, de azt nagyon nagyba írt ki. És itt még van 2 jó tanács ezen a dián. Az egyik, hogy annak a véleménye számít, aki vásárol, vagy potenciális vásárló. Tehát, hogyha neked megvan a buyer personád, ugye, amit beszéltünk, ez az álomvevőd, és utána találkozol egy teljesen kiköpött vele egyforma emberrel, aki pont ugyanaz az élethelyzet, pont ugyanaz a státusz, korosztály, mindenben egyezik, és ő azt mondja, hogy hát figyelj, vásárolnék éppen tőle, csak az a baj, hogy nem jó ez a garancia, vagy félek attól, hogy ez és ez van, vagy utálom, hogy rózsaszín. Akkor az ő véleményét nagyon-nagyon figyelembe kell venni, és érdemes az ő szavai alapján fejleszteni. De hogyha a nagymamád a 20 éveseknek szóló ruhára azt mondja, hogy szerinte ronda, gusztustalan, és egyébként túl drága, egyáltalán nem számít. Úgyse ő fogja megvenni. A másik dolog az a niche marketing, ez a rés, a kis szűk piac, leszűkíted a piacot, és annak a adott csoportnak, akik ebben benne maradtak, azoknak nagyon-nagyon fókuszáltan, tényleg az ő problémájukra, az ő világukra szabva hirdetsz, őket szólítod meg. Ez egyfelől nagyon jó, mert minél inkább azt érzed, hogy valami a tiéd, valami neked szól, valamit tényleg rád szabtak, annál valószínűbb ugye, hogy meg is vásárolod. Viszont a másik oldalról figyelni kell arra, hogy egyrészt a magyar piac elég kicsi, tehát hogy ami mondjuk az USA-ban működik, az egy ekkora kis országban lehet, hogy 3 embert akar, és az már túl szűk, és nem tudsz rájuk eléggé hatékonyan hirdetni, mert nincsenek meg azok az eszközök, ahogy ennyire szűk réteget meg tudsz találni. Úgyhogy ez az egyik dolog, amire figyelni kell, hogy ne szűkítsük túl a piacunkat. A másik pedig az, hogy valódi értéket kell tudni adni nekik, valódi pluszt ahhoz, hogy ez működjön, és ne csak önmagadnak állíts korlátokat. Tehát ha például te egy edző vagy, egy általános személyedző, akkor nem érdemes azt mondani, hogy csak nők vagy csak férfiak, mert avval leszűkítetted a piacot, de ha tök ugyanazt az edzést tartod mindenkinek, mint mindenki más egyébként, és simán mind a kettőt tudod tartani, akkor nem érzi azt, hogy tőle többet kap, csak úgy látja, hogy most oké, ez csak nőknek, de most a másikhoz megyek inkább, aki mindenkinek tart, mert pont ugyanaz az edzés, nem győzött meg ebben. Ha viszont te ehhez egy plusz értéket is tudsz kapcsolni, például mondjuk azt kommunikálod, hogy te tudod, hogy a nőknek ugye más a ciklusa, tehát hogy ott van az, amikor tele van energiával, meg van az, amikor a sarokban sírva görcsöl, és alig tud megmozdulni, és ez más energiaszintet, és más hangulatot, és minden teljesítményben, mindenben mást takar. És te azt mondod, hogy te, mint edző, te ehhez tudsz ebben dolgozni, erre tudsz építkezni, és a te edzésed hatékonyabb lesz, mert te figyelembe veszed ezt a ciklust, és az egész edzéstervet ehhez igazítod. Plusz olyan étrendet is állítasz össze, amiben szintén figyelembe van véve, hogy ugye hát például több édességet kíván, meg többet akar enni az ember akkor, amikor megjön neki, és az étrend ezt is figyelembe veszi, és dolgozik azzal, hogy mondjuk ne szegd meg a diétádat azért, mert hogy te most mindenképp étességre vágysz, hanem az bele van akkor tervezve ez az egész dolog.
Ha így gondolkozol és így állítod össze, akkor te egy nagyon értékes pluszt adtál ennek a szűkebb célcsoportnak. Ha viszont csak szimplán kijelented magadról, hogy te női edző vagy, akkor csak pusztán elvesztetted a potenciális vásárlóid felét. Az elmélet után jöjjön néhány konkrétum, mik azok az elemek, szekciók, amiket érdemes beépíteni egy weboldalba, és amikkel tudod növelni a feléd érzett bizalmát az embereknek. Ugye az egyik legfontosabb az arc, akár webshopod van, akár egy szolgáltatásod, hogyha látják a fejedet, látnak egy szép élére vasalt képet rólad, vagy olyat, ami hát így természetes és a te tevékenységedhez kapcsolódik, de jó minőségű, igényes, és nem egy ilyen nagyon pixeles, szürke kép, ahol éppen nem tudom, részegen énekelsz. Tehát, hogyha látnak egy arcot, ami kapcsolódik az egész vállalkozáshoz, az bizalmat kelt. Akkor látszik, hogy tényleg adta az arcát, ahogy mondja a magyar, az egész történethez, és valószínűleg nem fog eltűnni a pénze, hiszen országvilág előtt vállalja, hogy ő, és ő csinálja ezt az egész szolgáltatást. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon fontos bizalmi faktor. Szintén ide tartozik, hogy a bemutatkozóba érdemes a legkiemelkedőbb eredményeinket felsorolni, nem kell túlzásba esni, és hogyha mondjuk az én esetemben az elején láthattátok a média megjelenéseket, illetve az előadásokat, kiemeltem ugye a legnagyobbakat, az, hogy egyébként volt egy 5 főnek tartottam előadást egy legkisebb helyen, az itt annyira nem releváns, hanem tényleg a kevés, de legmeggyőzőbb információ az, amit érdemes kommunikálni. Tehát például a végzettségeket, az okleveleket, mondjuk egy kozmetikusnál nem véletlenül szokott általában tele lenni a fal, tök jól néz ki, hogy ő képzi magát, és hogy ennyi mindent elvégzett, és ennyi mindenre specializálódott, az úgy megnyugtatja az embert, hogy akkor azért nagyon rossz kezekben valószínűleg nincs. Jó, hogyha vannak saját képeid, itt a minőség és a saját képek, azt mérlegelni kell, hogy milyen, tehát hogy ez a kettő ugye sokszor egymás ellen dolgozik. Ha jó minőségű saját képeid vannak, az a Joker. Egyszerűen sokkal hitelesebb, sokkal meggyőzőbb, hogyha a tényleges dolgot látjuk, és nem csak egy ilyen vásárolt, úgynevezett stockfotókból összeállított történetet. A design, a minőség, az elegancia, nagyon jó, hogyha ezt adja át a weboldal, és ha kicsit gagyi, meg nagyon ilyen 30 éve itt ragadt, meg még a Nyanket úszik a Comic Sans betűtípusok között, az eltántoríthat embereket. Logók, mindenkinek a logóját, akiért csak tudod, rak ki. Partnerek, akikkel dolgozol, média megjelenések logói, hogyha vannak, a te ügyfeleid logói, minél több logó ki van, főleg, hogyha nagy logók, az szuper. Vásárlói vélemények, értelemszerűen az egyik legmeggyőzőbb dolog, hogyha másoknak már segítettél hatékonyan, és ezek minél inkább ilyen igazinak tűnnek, és nem pedig ilyen te megírtál Gizi néni nevében 86-ot, az kevésbé, de hogyha esetleg ott van egy fénykép, meg ott van mondjuk egy munkahely, egy titulus, egy egyebek, az jó. A legtöbb esetben azért érezzük szerintem, hogy mik azok a nagyon kamu ajánlások, amiket meg vásárlói vélemények, amiket önmagukról írnak ki a cégek, és mi az, ami tényleg természetes és igazi. Igen. Ugye a média megjelenéseink, ha vannak, azokat mindenképp tegyük ki, tehát minden olyan anyag, ami menőnek számít, ami jó, az mindenképpen kerüljön ki. És a stílus. A stílus akkor ideális, hogyha nem túl modoros, nem túl száraz, nem túl rideg. Egy-egy esetben mondjuk egy ügyvédnél lehet, hogy az se rossz, de a legtöbb esetben azért egy kicsit közvetlenebb stílus az hatékonyabb. Jobban eredményre vezet, de ne is legyen arcba mászó, meg behízelgő, meg ilyesmi, mert az meg végtelenül irritáló. Úgyhogy itt érdemes ezt a arany középutat megtalálni, és olyan stílusban beszélni, ami ugye a korábban említett buyer personának tetszene. Esetleg tesztelhetjük is azokon az ismerőseinken, akiket célcsoportnak gondolunk, hogy ők mit szólnak ehhez a szöveghez, ők esetleg 3 variáció közül melyiket használnák, mert az ő véleményük ugye ebben nagyon-nagyon releváns lesz. Én azt szoktam mondani, hogy mondjuk egy social médiához, vagy egy természetes beszédhez képest
Ha egyel formálisabb, az általában nem árt, tehát mondjuk ne használjunk annyi emojit egy weboldalon, meg azért ne ilyen hello haver, meg hasonló, kivétel, hogyha valami nagyon trendi ügynökség vagyunk, vagy valami, tehát van az a típus is, amikor ez direkt jó, de ezt nagyon könnyű túltolni és irritálónak lenni. Ugye egy picit inkább ez a kicsit steril, kicsit biztonsági játékabb történet általában azért jobb egy weboldalnál, mint nagyon jó pofának lenni. Az új üdvöskénk, a ChatGPT egy nagyon hasznos társ tud lenni a szövegírásban. Az openai.com, azt hiszem amin ugye megtaláljuk, de beírjátok a Google-be, akkor kihozza. Ingyenesen is lehet használni, és amire ő hasznos, amire ő jó. Az egyik dolog a piackutatás. Nagyon nagy előny, meg tudsz tőle kérdezni egy csomó dolgot, hogy például milyen problémákkal néznek szembe az ilyen korosztályba tartozó, ilyen élethelyzetű, stb. Emberek, mondjuk a vállalkozók, tehát mi a legnagyobb kihívás a vállalkozók életében. Vagy meg lehet kérdezni, hogy erre a problémára mondjál 5 megoldást. Úgyhogy erre nagyon bátran használjátok, nagyon ajánlom, illetve szöveget is tud írni a weboldalra, sőt, egészen szépen fordít. Úgyhogy, ha van mondjuk egy magyar szövegetek, megírtátok, akkor bemásoljátok, és azt mondjátok, hogy fordíts le angolra, spanyolra, németre, akármire, és elég tisztességesen lefordítja. Igen. Nem annyira űrtudomány egyébként instrukciókat adni a ChatGPT-nek, minél inkább jól megfogalmazzátok a kérdést, minél részletesebben, minél inkább beleírtok minden olyan dolgot, ami szükséges. Itt ugye felsoroltam pár dolgot, hogy adjátok meg neki a hangvételt, a szöveg hosszát, a célcsoportot, mondjátok neki, hogy legyen mondjuk lelkesítő a szöveg, legyen vásárlásra felhívás benne, kulcsszavakat megadhattok, ugye annál inkább jobb találatot fog hozni nektek. Amire pedig figyeljetek a ChatGPT-vel kapcsolatban, mint a vízfolyás úgy hazudik, úgyhogy elég szép dolgokat tud költeni. Például volt az egyik ilyen médiumban, hogy megkérdezték tőle, hogy volt-e az USA-nak női elnöke, és miután 2-szer azt mondta, hogy nem volt, és még 3-szorra is azt mondták, hogy de mégis volt, vagy mondd meg, akkor úgy döntött, hogy akkor volt, ezt nektek, Hillary elnök volt, és hát ezt így gátlások nélkül bekamuszta. Úgyhogy főleg olyan dolgokban, amiben nincs igazán információja, költ. Mindig ellenőrizni kell a hitelességét, meg mindig át kell nézni, hogy valóban úgy történtek a dolgok, ahogy azt ő írja. Érdemes ezen kívül ugye sokszor tehát hogy csiszolni az egész folyamatot, és többször megiratni vele a szöveget addig, amíg el nem találja azt a stílust, amit szeretnénk, és utána azt a beszélgetést használni a továbbiakban, és hogy maradjon abban a stílusban. Igen, és azért a nyelvtan átaragozását is azért jó átnézni, mert magyarban nem tökéletes, angolban azért már elég jó. Bónuszként hoztam néhány design trükköt is, amik egyszerűek, könnyen kivitelezhetőek, és nagyon-nagyon sokat számítanak. Az egyik ilyen, hogy van az úgy hívják, hogy híró szekció, az az oldal tetején az a nagy kép általában, amikor belépsz, akkor ott úgy szokott lenni. Ez az első dolog, amit az emberek észrevesznek, és emiatt ez megadja az alaphangot az egész weboldalhoz, és ott eldöntik, hogy te bérprofi vagy kínos. És szó szerint megtörtént velem, láttam, hogy egy cukrászda oldalát néztük a konkurenseket, és az egyiknél egy gyönyörű szép kép volt, amire igényesen volt ráírva a szöveg, és el voltak ájulva, hogy ez mennyire profi ez a weboldal. És én ugye, aki foglalkozom, hát napi szinten dolgozom weboldalakon, láttam, hogy amúgy így annyira nem. Tehát, hogy volt egy csodálatos hírószekció, tényleg gyönyörű volt, és utána egy ilyen futottak még weboldal, ami úgy nagyjából megfelelt így a minimum szempontoknak, de hát se kreativitás nem volt utána benne, se túl látványos, sőt még azért jó pár grafikai hiba is előfordult, de úgy azt mondom, hogy okés volt, de ha gagyibb lett volna a felső rész, akkor senki nem mondta volna, hogy ez a weboldal, ez wow. Így, hogy a tetején ott volt ez az álomszép fotó a süteményről, és igényesen volt a szöveg, így ez a legprofibb oldal, amit valaha láttam. Ez volt a reakciója az embereknek.
Úgyhogy erre érdemes kiemelten odafigyelni, és ebbe fektetni akár több pénzt, mint mondjuk abba, hogy össze-vissza ússzanak be az elemek, és legyenek, nem tudom, profi animációk, hanem lehet, hogy egy nagyon jó híró szekció az elviszi az egészet. Nagy és látványos képek, minél szebbek a fotók, amikkel dolgozol, az igazából az alapján fogja az átlagember eldönteni, hogy ez mennyire szép meg jó weboldal, vagy kevésbé. Úgyhogy ha csak nem valamilyen a szöveg maga a design, bár akkor is igazából az ilyen már-már illusztrációnak számít, akkor a jó nagy és nagyon szép látványos képi világ az egy nyerő dolog. Még inkább akkor, hogyha ezek a képek színükben egységesek, és harmonikusan jönnek egymás után, hogyha az egyiknél ugyanazt a szobát lefotózom, és az egyiknél egy ilyen sárgás filtert teszek rá, a másiknál egy kékeset, a harmadiknál valami zöldeset, akkor így szétesik az egész, és olyan diszharmonikus lesz. Ha viszont úgy színükben, stílusukban egyformák, akkor az egy minőség, akkor az egy elegancia. Van még egy ilyen trükk, van egy olyan effekt, úgy hívják, hogy parallax effekt, amikor a kép az gyakorlatilag megáll így fixen, és az oldal így elcsúszik fölötte. Az még tök menőn néz ki. Ez is igazából egy viszonylag egyszerű dolog, de ettől is el vannak ájulva az emberek, amúgy érthető okokból, mert tényleg nagyon menő. De lehet, hogy csak én vagyok elájulva tőle, de én biztos. És van ez úgy hívják, hogy white space, ezek az üres fehér területek, nem kell fehér legyen, tehát nem azért white, de ezek az üres területek, a margók, a két szakasz közötti távolság, és ezek a dolgok. Általában, amikor valaki profi designnal dolgozik, vagy pedig egy informatikusra rábízza, hogy akkor dobd össze a weboldalt, vagy egy olyan WordPress-esre, aki csak egy sablonban kicserélgeti a képet, szöveget, akkor szokott ez kicsit elcsúszni, és akkor hát olyan nagyon sűrűn jön a tartalom, és nem lélegzik a design, hogy ilyen szép szavakkal éljek. És a másik oldalon, ha megnézitek, az Apple bármilyen terméke, reklámja, weboldal, akármi, ő ugye ilyen hatalmas üres terekkel dolgozik, és annyira letisztult, és annyira elegáns, és az adja igazából az eleganciát, hogy nincs ott semmi, tehát hogy így elég vicces, és olyan kicsit ellentmondásosnak tűnik, de tisztelni kell a teret, és hagyni kell lélegezni a teret, mert attól egy sokkal drágább, letisztultabb, elegánsabb, profibb hatást tudunk elérni.